9 nap. Eddig tartott fent egy átlagos élet. Mindenki másodpercek alatt felnőtt, és percek alatt megtanulta, hogyan élje életét. Senki sem látott messzebb vágyainál, ezért a bolygóján ragadva töltötte napjait. Távol álltak egymástól, hiába voltak egymás mellett. A zsarnok halmozó mindent magának akart. Körülötte kisemmizett gubbasztók merengtek. A tüdőtlenek és az elnyelők szüntelen mérgezték magukat, lassan közeledve a halál felé. Az üresedő vágyódók csak önmaguk értékelésével voltak elfoglalva. A központi bolygón volt az univerzum beteg szíve, amiről mindenki tudott, de gondozása senkit sem érdekelt. Kivéve a mindig viharos, elhagyott feleslegesség bolygója árnyékában. Akkor már egy napja megszületett egyetlen igaz jó barátomat, mindenek legszélén, a kesergő bolygón. A halál előtti legbölcsebb percekre született. Csak 3 napot élt, de ősei összes tudása már a fejében volt. Szerette figyelni a határszéli üres bolygókat, a mindenséget, de legtöbb idejét a központi bolygó gondozásával töltötte. Minden 10. percben megszabadította pár ragadós füstfelhőtől. Aztán a második napja felén megszólalt a szív, és egy őséről suttogott, aki a felhők alá indult felfedező útra, de nem érkezett vissza időben, ezért összes tudását elvitte a csillagok közé. Azóta mindig késő innen elindulni. Erről neki semmi tudása nem volt, ezért a többi bolygóhoz sietett kérdéseivel. De meg sem hallották szavait, rá sem néztek, pedig ha látták volna, hogy a bennük elfojtott igazság miként olvad bele lelkük rejtelmes sötétségébe. Végül csalódottan állt második napja utolsó órájában, és úgy döntött, száműzi magát a feleslegesség bolygójára. Az út végén egy hatalmas őr állt, aki csak bámult előre a semmibe. Érkezésére meg sem rezdült. Ekkor a benne dúló kiábrándultságtól, szomorúságában lekuporodott az őr lábához. Végig gondolta élete felesleges történetét, és hogy milyen fájdalmak okozója tud lenni, ha az ember hallja a szív szavait. Így búcsúztatta második napja utolsó perceit, és áztatta kesergő könnyeivel a feleslegességet. Az utazása hozzám ezekben a percekben kezdődött el.
Még ma is örömmel tölt el, hogy megismerhettem létezések gyermeki formájában, és hogy továbbra is felfedezhetem őt, elrejtve közöttünk, és a lét legsötétebb helyén is szárnyalhat velünk gondtalanul, boldogságot és reményt hozva, újra, szabadon.